Jó estét mindenkinek, szevasztok, Gábor vagyok még mindig, és a TechBaratot nézitek. Gyorsan folytassuk is a Seducer 2-vel, mert időszűkében vagyok, úgyhogy most nem mondom, hogy poénkodásból, meg bóckodásból nem kapunk majd, meg nem lesz részünk benne, de most feszített tempó lesz, úgyhogy nem nagyon igyekszem majd nem sokat pofázni. Na, story mód, és ugye ott tartottunk, és ugye azon elmélkedtem ugye az előbbi játék során, hogy a stand-up-os lesz, igen. Comedy interlude. Leo has a big comedy gig, he can make good impression and win over the... Hát most akkor ezek szerint izé. Na. Hey Richard, how's it going? It's Leo. Yeah, good man. Hey, do you remember you're still coming to the comedy club tonight? Come to the club today, club today. Ó, ez a skót vagy izé, brit? That's because last time he was here, he got up on stage. He was an absolute disaster. Had big agents in to see me. He ended up getting more laughs than me when he got his ass out. Yeah, they said Darius Davis instead. Yeah, they probably do regret that now. Anyway, man, I'll see you later on. Cheerio, bye. Ó, ne. De most a probléma igazából az, hogy ugye itt most viccelődni kéne, ugye? Vicceskedni kéne. És... vagy nem? Vagy mi most a Richard fog izé? Stand-up-olni? És attól félek, hogy izé... Ja, itt a Richard. Attól félek, hogy nagyon sok olyan szituáció lesz, illetve olyan választási lehetőség, ahol mondjuk... Ugye mivel itt poénokról van szó, és főleg a stand-up ugye... az ugye a szavakkal, meg a kifejezésekkel dolgozik leginkább. Ja, igen. Hogy lesznek olyan választások. Mi ez egy jaded introduction? Mi ez egy jaded? Látod, már ilyeneket nem tudok, az a baj, tehát hogy ezek lehet, hogy ilyen szak kifejezések, meg ilyen szóviccek lesznek, és nem tudom, hogy jaded. Fáradt, hát az biztos, hogy nem. Kimerült, lássam, respectful. Hát legyen respectful. Ladies and gentlemen, you're in for a real treat. The penultimate act is a BAFTA-winning comedian, Oscar nominee, and the new host of Saturday Night Live, and Miss Princess Meghan Markle's favourite comic. I want you to give him a warm round of applause, beginning now. Come on, for Mr. Leo! Oh. Oh. Yeah. All right. That's Hello, good evening. Hello, good evening. Hát ez önmagában vicces. Yes, kék. Na. Hát, most igen, tehát most... bázzeg. Welcome everyone, az mi? Hát már welcome voltam. Joke about health scare. Hát most lehet, hogy egy csomót fogok transzlételni, mert igazából... breastfeeding joke. Mi ez a breastfeeding? Szoptatós. Nem, mert azzal meg... Igen, az szoptatásra kapcsolatos vicc, az egészségügyi félelmek ugye a C. Hát akkor lehet, hogy a B igazából, de legyen a szoptatós. A woman was thrown out of a cafe for breastfeeding in public. I thought this was terrible. Well, I approve of breastfeeding in public. Do you all approve of breastfeeding in public? Fantastic! Get up here, I'm starving! De ez csak sárga volt. De ez kurva jó volt, hogy mindenki ilyen kúsmeső, meg egy...
Ez jó, ez nagy poém, ez volt az egyik legnagyobb. Na jó, azt mondja, hogy jó, akkor haladjunk. Szóval akkor, hát itt, na, jó. Hát respectful. Ez az, kék a szíve. Nem, bazd meg. Miért nyomtam rá a... Nyomtam az izé. Most nem kell senkit felszedni, most meg kell izé, most a közönséget kell megnyerni. Viccikének kell lenni. Faszom, csak megnyomtam a space-t. Na. Na, respectful. Hát akkor welcome van, gondolom. Skót, tényleg skót. Nice to see you out spending money. That's progress. Jó van, kék ez is. Evil Ó, bazd meg. Susan Boy joke, disgusting hay fever joke, evil, ördögi, mi az, puns, ördögi, evil puns, vagy gonosz. Gonosz szavakat. Hát, szerintem ez a... Azt mondtam, a saját magunkat, ugye a saját magunk kifigurázása, meg a nem izéknek a kifigurázása az azért. Like one of the things we do is the deep fried pizza. Don't know if you've seen this thing. Basically what we do is we get a shitty supermarket pizza. We put cooked chips on it. We fold it in half and seal it, so you've got a sort of chip calzone going on. Then we batter it and deep fry it. And do you know what it's served with? Chips. There's not even a sprig of parsley on this thing. Like, this is a nation just dedicated to self-abuse. Like, they're going to do a series of man versus food in Glasgow, but it was pretty obvious that food would have just fucking killed that guy. Hát ez nem nagyon vicces, de... We've got a special guest in the audience tonight. My friend Richard is here. Everybody say hello, Richard. Jó, hogy ez ilyen rövid lesz, de már felén tartok. Hello, itt a Richard. Richard's single. Richard, I'm going to try and find you a girlfriend tonight. All the single ladies make some noise. Sorry, Richard, I tried. Hát nem tudom, mi ez a Me Too joke, azt amúgy fogalmam sincs. Most igen, ez végülis ez egy jó út lehet, hogy igazából saját magunkat... De mi ez a Me Too? A Me Too az valami női mozgalom volt, nem? Nem, most nem Me Too-zunk, nem akarom most újra kezdeni. Most azt gondolkodom amúgy, hogy A vagy C, mert most tehát az önmagunk lejáratása, ugye, hát saját magunkat lejáratjuk le azzal, ugye, hogy milyen magasnak lenni. Tehát ez ilyen a saját magunknak ugye a piszkálása, hát nem kritika, mert igazából ez ugye poén az egész, tehát hogy ez most ugyanaz, most én poén csinálok abból, hogy kövér vagyok, és nekem ezért is sajom, stb. Tehát magyarul tudok saját magamon nevetni, meg a saját tulajdonságaimon, testi, meg egyéb tulajdonságaimon, mindegy. Viszont az előbb is igazából ezt csináltuk, tehát ez már ilyen kicsit ilyen tehát nem saját magát, hanem ugye inkább a skótokra érezte ki ugye a dolgot. Tehát az önirónia, igen, önirónia. Most a fitness challenge-ekkel kapcsolatban igazából ugye a stand-upnál azért arra, tehát hogy most nincs az, hogy jaj, de most nehogy megsértsünk valamilyen, igen, jó mondjuk ilyen Me Too mozgalom, meg politikai, meg egyéb dolog, vagy mondjuk a szoptatás ugye a nyilvános helyen, az mondjuk már egy olyan téma, amiben mondjuk állást foglalni, amiből poént csinálni nem biztos, hogy jó. De szerintem mondjuk a fitness challenge-ekből igazából miért ne lehetne, de jó legyen megint akkor az, hogy magas I'll tell you a bit about myself. I'm tall. I know I'm tall because people tell me every day that I'm tall. I was in Aldi yesterday because comedy's going well. I was in Aldi doing the big shop. I had my German cheese, my German sausages, my German cereal, and a jet ski.
I mean, it's Aldi own brand, so it's called a Jot Scoop, but you get the picture. But amazing shop. The whole trolley comes to like £8. Best shop in the world. But I was queuing up, and this girl in front of me sees me, and she's like, "Oh, you're tall." Like I hadn't noticed. You know what I mean? Like I've been walking around all day, being like, "Why? Why is the ground so far away?" And then she follows it up with, "Have you always been this tall?" Have I always been this tall? Yeah, I was born this tall. I had to be winched out of my mother's vagina. Giving birth to a linguini. I'm not a start off baby size. That's how people work. But when you're tall, people just come up to you all the time. They'll say things like, "Are your parents tall?" As if that's not how genetics works. They'll be like, "You should meet my cousin Billy. He's tall. You'd have something to talk about." He would probably talk about how much of a prick you are. I get this one a lot as well. They're like, "You play basketball." Like, "Dad, play basketball." I don't know if you can tell from my accent, but I'm not from South Central Los Angeles. I'm from Scotland. The only sports we've got in Scotland are ones you can play with a pint in one hand, like a cigarette in the other, try to slide a rock across some ice with your dick. There's only tall people that get this. Like, you wouldn't go up to another kind of person. Like, you wouldn't go up to a fat person and be like, "Oh, you're fat. Have you always been this fat? Are your parents fat? You should meet my cousin Billy. He is fat as fuck. Do you play darts?" Ez kurva. Ez jó volt, na ez... I don't know what's going on with my testicles. They're the weirdest part of the human body, all wrinkled up. Mine look like Gordon Ramsay's forehead. Like if he was a werewolf. And they're constantly moving, constantly doing this weird slow dance, just gently adjusting, like gently rolling over each other, adjusting for heat or optimal sperm production or something. Like, have you ever sat and watched this? Like, not mine. Like, Richard, have you ever sat and watched your testicles? Yeah, they just keep moving. Yeah, this is a wise man who knows the pleasures of looking at your testicles. If you haven't seen this, go to the toilets after the show, have a look at your testicles. If you don't have testicles, don't worry. Just follow Richard, he's going to give a demonstration. Yeah. Thing is that... Amúgy nem rossz, tehát ez most egy egész jó volt. Ez ugyanaz, mint a balkezesség is, hogy meglátják, hogy balkezesek, és akkor, hogy első kérdés, te balkezes vagy? Nem bazd meg, csak hogy jaj, tehát így ilyenkor ráállsz meg, hogy Jézusom, úristen, véletlenül a balkezembe vettem a kanalat, meg a tollat, meg mindent kb. Amit balkezet csinálok, tehát így nem vagyok balkezes. Észre se vettem, hogy azzal csinálok kb. Mindent. Hát a C-ben nem akarunk menni, mert ugye azért nem. Tehát az, hogyha magunkról beszélnénk, tehát hogyha én lennék mondjuk kövér és önirónia, akkor oké. De azért másokat nem, tehát az már inkább ilyen body shaming szerintem. Doing a shit on holiday, nem ez egy szarni? Holiday-en? Vagy valami szart csinálni? A nightclubokból szerintem ki lehet hozni valami poénosat. Szexből nem hiszem, meg szerintem még nem ott tart így a közönség. Én is arra zippelek. Nightclub, well, I hate nightclubs. They're the worst places in the world. I'll tell you the worst thing about nightclubs is the toilets. Like, you go to the toilets in a nightclub, all the trousers now have got button flies on them. It's murder. Instead of just going zip and getting out of there, you got to stand at the urinal with other people's piss soaking into your shoes, doing this like spatial awareness puzzle, shoving metal discs through fabric hoops while somebody's trying to sell you a lollipop over your shoulder, because for some reason they think that a nightclub toilet is a good place for food distribution. Then they try and give you hygiene advice. They're like, "Wash your finger for the minger." So you can't give me hygiene advice. You work distributing food in a nightclub toilet. You know nothing about hygiene. And like the DJs are worse. Like everybody's like, "Oh yeah, this DJ is really cool." No, he isn't. Az meg $500, hát akkor te extra nem fogom vezetni, bazd meg. Puts them on a record player and presses play. That's not a talent. Hát ez nem jött be. Imagine if I just wheeled out a television with a DVD player and whacked in Billy Connolly's greatest hits and pressed play. I mean, it would be a much better show, but that's not the point. Oh. Wanker! I think that's the nightclub owner. Yeah, nothing's harder than trying to make mindegy, nem like the female. Jó, menjünk vissza, mert nincs olyan sok hátra ebből. Mi lett volna ebből a jó? Hát a fett aktivistákat nem, de most akkor vagy a shit, vagy a szex téma, de most akkor melyik?
Most kíváncsi. Igen, mondjuk ezzel az a baj, hogy, tehát, hogy egyrészt mondjuk egy ilyen játék, ugye, ami inkább ugye csajozásra vagy ismerkedésre épít, most hogyan, tehát azért a stand-upolás az egy külön, mondjuk azt, hogy ez egy műfaj, egy művészet, tehát hogy azért az nem úgy van, hogy most én gondolok valamit, hogy mi legyen a következő. Eleve nem tudom, hogy hogyan fogja fölvezetni, mennyire lesz. Na mindegy, szóval... Jó. Hát, welcome everyone, welcome everyone. I love coming to this. Igen. Hey everyone. Dagi. Nem hiszem, hogy a Dagi is. I don't know what's going on, Matt. De nem, mert a kövér aktivisták. Az biztos, hogy nem az ugyanúgy. Tehát, hogyha a nightclubok nem jöttek be, hát akkor ez a doing shit on holiday. I went on holiday recently. I went to Thailand. Beautiful country, but their toilets are just not up to my needs. Like, 'cause I'm a big guy. I do big jobbies, and there's something about a long-haul flight makes me need a massive shite. I got to Thailand. I was absolutely busting. I went straight to my accommodation. First warning sign, they got a sign on the wall saying, "Please do not put toilet paper down this toilet." I'm like, if your toilet cannot deal with a couple of sheets of the flimsiest paper known to man, like paper that's designed to disintegrate on contact with water, like what's going to happen when I do my 5 kilo Dundee cake shite in there? I found out, I did this massive shite. You know when a shite's so big? Szerintem ez nem úgy vicces, de nem úgy néz ki, mint hogy a közönség nem lehetne. Like a hermit crab leaving to find a bigger shell. And it came out in a Jó, wonder. nem tetszik nekik. Bazd meg, akkor most vagy tényleg, hát akkor a szex. Nem, a kövér aktivistáktól nem lehet beszélni, mert az a sértő. Nem beszélhetsz róla, az biztos, hogy nem. Bassza meg. Már megint el fogom ezzel cseszni az időt. Jó, respectful, igen. Welcome, igen. Hello! I love coming to this. Hey everyone, we've got a special guest in the audience tonight. My friend Richard is here. Na jó. Oké, megpróbáljuk a fettet. Hát jó. I don't know what's going on. You gotta watch what you say these days. Like, people get so offended. I was doing this show in America last year, and I did like a little joke about, you know, a fat person or whatever, and somebody in the audience thought I was being mean to fat people, and I was. But they thought I was being mean to fat people, and they got really angry about it, and they went away and they blogged about it on the internet with their pudgy little fingers. And then I was doing this show in London, and I'm not joking, because of this blog, fat activists turned up to demonstrate against my show. I'm not joking, half. Nem. Yeah, not. Hát beszarok be, de most komoly... De... Jó. Mert azért eddig, amíg az első rész volt, vagy amíg ennek a résznek, illetve a második résznek az első pár pálya, ahol ugye normálisan Richarddal kellett csajozni, és mondjuk azt, hogy életszerű szituációk, bár mondjuk bemenni egy striptease klubba felszedni a striptease táncost, nem biztos, hogy annyira életszerű, de még az is inkább, mint az, hogy most hogyan bújjak én nem aktivista, mi ez? Egy humoristának, egy stand-uposnak a bőrébe, tehát meg főleg úgy, hogy nem az a kultúra, nem azok a poénok, nem olyan a humorérzékünk, tehát a humor azért az egy ilyen nagyon, hogy mondjam, nagyon, nem, az breastfeeding, nem welcome van. Egy egész szubjektív dolog, most nyilván ezzel nem lehet takarózni egy stand-uposnak, mert ugye egy stand-uposnak mindenki meg kell nevettetni. Most ott vannak mondjuk 100-an egy ilyen teremben, akkor nem lehet az, hogy azt mondja 20 ember, hogy hát 20 ember nem nevetett, de igazából a maradék 80-nak tetszett, úgyhogy akkor le van szarva a maradék 20. De azért nem tudom, tehát stand-upolni meg poénkodni, főleg így, hogy azért nem egy nyelvet, nem egy kultúrából jövünk, így az... mindegy. Scottish food, utána jövünk azzal, hogy magas vagyok, ugye? Being tall. Hát akkor cex.
So I had sex the other night. I mean, I say it was the other night. It was about 4 months ago, but the important thing is I had sex. Like, I met up with this lassie, and by the way, I'm Scottish, so when I say lassie, I don't mean a crime-fighting dog. Like, this was a genuine woman. I know I'm from rural Scotland. I don't do any animal. It is just sheep. And maybe one day I'd like to have a go on a koala bear, but anyway, I met up with this lassie, and she was smart, she was funny, she was beautiful. I was like, this girl's amazing. And then we went for some drinks, and then she says to me, should we go back to yours? And I was like, fucking brilliant, this is on. Then I wished I'd said it a little bit quieter. Like, it was totally on. You know when it's on, you pull out all the stops. I was pulling out all the stops. I even paid for an Uber back to mine. Like, you gotta pay for an Uber back in that situation. You cannot take a girl home on 3 night buses. Rise up a vagina faster than 3 night buses home. Those night buses have got fans at knee height just blowing Saharan air up towards the vaginal area, just gumming it shut. Like, pay for the Uber. Best £3 I've spent since I was in Aldi. But anyway, we got in, I'm still pulling out the stops. I've got Luther Vandross in the stereo, making it nice and sexy. I've lit a scented candle with a curtain billowing over it, because nothing turns a girl on more than the risk of a fragrant house fire. Like, when she's in the bathroom, I've changed the duvet cover so it doesn't stick to your face. You know, I'm making an effort here. Like, we're getting down to it. I'm trying to do my best. I'm trying to maintain a boner and not sweating her mouth too much. And I thought, I'm going to try talking dirty. Turns out you can't talk dirty in this accent. It just sounds like somebody trying to buy a sausage roll. And then she started talking dirty back to me. She's all like, oh, harder, deeper, faster. I was like, harder, deeper, faster. That's the last thing I want to hear when I'm shagging. Like, faster, faster. I'm 40 years old. I want to be going as fast as I can. I feel like I'm going to have a stroke here. I want to tap out, bring Richard in, let him help finish the job. She's like, harder, harder, as if I've made a conscious decision to only let 60% of the blood into my boner. I've had 8 pints of beer. How hard do you think I can make this thing? She's like, deeper, deeper, as if I'm stopping an inch off. I'm not holding back. That's the full length of my dick you're getting there. I'm absolutely certain I could not jam that. Jó, ez vicces, de mondjuk, tehát ez is ugyanúgy meg tudja osztani az embereket. Most igazából már tényleg arról beszél, hogy mennyire van benne, meg milyen, stb. Tehát, hogy ez egy... Ez sem biztos, hogy mindenkit megnevettet. Ennyi erővel az, hogy a szart a repülőgépen, meg Tájföldön nem tudott elmenni egyet kulázni. Na jó, mindegy. I don't say the same sort of stuff back to women. I'm not there pumping away going like, be 5 years younger. Could you lose a few pounds? Wetter. Wetter, yeah. Yeah. Yeah, nothing's harder than trying to make women come. Like, the female orgasm is the hardest thing to achieve in the world. Like, my ex-girlfriend, we used to be in bed. Like, me coming, I'm so quick. I'm so quick. I'm precision engineered in Germany or something. I'm like the Google search engine. Like, yeah, there'd have been 2.5 teaspoons of semen in 0.001. We'd be lying in bed and she'd be like, make me come, give me an orgasm. Like, I've got no idea why she sounds like a Scottish man, but she'd like make me come, and it was like the internet download bar. Like, it's going to be 30 minutes, it's going to be 10 minutes, it's going to be 1 minute, it's going to be 30 seconds, it's going to be 5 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 seconds. It's going to be 30 minutes. Most a spanyol királykupa. Bakker. Mi közvetíti? Várjatok, mi mutassa? Sport 2. Apicsába. De már vezet a Bilbao. Az is a 4. percben, vagy 3. percben hihetetlen bazzek, hogy... Édesem. Ezt a kis hosszabbításban nyert a Reális, bazd meg. Úgyhogy hosszabb... Jézus, a Marcelót kiállították, vezetett az Elche, és utána még rúgtak bazd meg 2-t, és 2-1-re fordított a Reál. Hát betoljok. Jaj. Amúgy ja, lehet, de mondjuk ő nem beszél. Most, hát ez biztos, hogy nem szuper, check out.
Ja, azt nem követtem, mondjuk mostanában nem nagyon ugye heti eseményekről nem maradtam. Ugye kézilabda EB az oké, az úgy megvolt. Nem tudom, most így voltak dolgok, hogy kimaradtak így a hétköznapi ilyen királyi kupa, most van Afrika kupa, de mondjuk azt nem mutatja semmi. Hát most melyik legyen? A vagy C? Mert haladni kell, mert most már van. Hát, ilyen szar viccek, vagy nem, azt nem. A vagy C, de hát akkor inkább supermarket checkout, nem? Mert amúgy herék szabadságom. Legyen a supermarket checkout. Yeah, it's not just me who's trouble with technology. I was in Walmart the other day and I went to pay for my stuff. And so I gave the lassie my card, and she said the chip and pin thing, the thing that you tap, that's broken. So I'd have to print off a slip and sign the slip. So I was like, yeah, no problem. So she prints off the slip, I sign it, I give her the slip and the pen back. And then she's like, I need to check the signature against your card. So I gave her the card as well. But I hadn't signed the card because you never sign for stuff these days. So she said, I can't accept this card. You haven't signed it. So I was like, well, give me the card back and give me the pen. And then I signed the card and I said, can you accept it now? And she said, I suppose so. And then I'm not joking, she held up the card and she held up the slip that I just signed and she checked that the signatures matched. Like, people are worried about robots taking their jobs. If I was her, I'd worry about a Jack Russell taking my job. Yeah, it's nice talking to you. I hope you all get home safe. Cheerio, bye. Yeah. Leo Curse, ladies and gentlemen. Oh, come on, I know he's a bit of a minger, but he did all right. Nem, ez nem jó. Oh, you did pretty well. Na jó, fejezzük be rendesen, tehát akkor back to main menu. Jó, tudjuk a válaszokat. Hát akkor itt várják, akkor itt nem hát akkor szerintem... Akkor itt a herék holiday-en, mert ha már szexről volt szó, akkor legyen az. Mert végig is abban a témában voltunk, tehát hogy azt kéne folytatni. Ez az. Igen, azért gondoltam én is, hogy... Akkor lehet, hogy így lesz. Szabadságolós. A love... I'll tell you a bit about myself. I'm tall. I know I'm tall because people tell me. Mi ez a sárga? Miért sárga? Mi volt ott sárga, bazd meg? Valamit rosszat nyomtam? Igen, na, respectful. Az kék. Welcome everyone. Az kék. Scottish food volt. De miért sárga? Miért? Miért? I don't know what's going on with my testicles. They're the weirdest part of the human body. Ezt nem értem. So I had sex the other. Yet nothing's harder than trying to make women come, like the female organ. Yeah, we were all talking about Richard's testicles earlier. Like, at my age, my testicles are starting to sag. Like, it's crazy. This got me into trouble on holiday last year. I was in the south of France with my ex-girlfriend. Like, she wasn't my ex-girlfriend then, that would have been weird. But we're down on the beach and she said there's no... Nem, ez se jó, bazd meg. De, kék. Yeah, it's nice talking to you. I hope you all get home safe. Cheerio, bye. Yeah. De miért lett sárga? Pretty well. Miért lett sárga? Hol baszódik el valami elbaszódik.
Legyen serious mód, vegyük... De nem, hát ezt... Play... De most erre kíváncsi vagyok, hogy hol baszódik el? Skip. Hát respectful, de itt most 10 kap, nézd meg! Igen. Itt kéket kap. Hello, my name's Leo. I'm from Scotland. Any Scottish people in? Yeah. Nice. I love coming to this city. The food here is amazing because the food in Scotland is absolutely shite. Like one of the things we do. De nem tapsoltak meg, ez várjál, most valami nem jó, akkor az elsőknél baszhatok el ott valamit, de lehet, hogy akkor a köszöntésnél kéne. Ezt vegyük el ezeket, serious mód. Serious. Legyen Las Vegas. De Las Vegas is kék. Hello, man. I love coming to this city. The de most is 25%, bazd meg. The food in Scotland is absolutely shite. Like one of the things we do is the Hey everyone, we've got a special guest in the audience. I'll tell you a bit about myself. I don't know what's going on. De nem, hát valamiért, de nem, mert hát gondolom van egy olyan opció, amikor a közönség sikongatva megtapsol és örjön, hogy meg visszatapsolnak. Yeah, it's nice talking to you. Hope you all get home safe. Cheerio, bye. Nem jó. Oh, you did pretty well. Not the best ending, but not the worst either, so pretty good. Basically, room for improvement. Jaj, lehet, hogy a... Várjátok, lehet, hogy az ending miatt... Ne... Várjál, na még egyszer. de ezt nem értem. Ja, már 60%. Skip. Legyen ilyen, de most akkor itt mindegyik lesz? Nem, ez már eleve sárga. Tehát akkor... Jó, oké. Akkor... Oké. Jó, hát akkor igazából lehet respectful, meg... Legyen a Las Vegas, akkor tök mindegy. Jó. Akkor nem azon múlik, itt kék. Hello, my name's Leo. Ez meg sárga. Hát akkor itt is pedig a a jó. Na, ezt én most megnézem, tehát ezt nem hiszem el. Super Seducer, chapter, várjatok. Erre most kíváncsi vagyok, de valamit el van baszva. Super Seducer. 2. Chapter. Ez hanyas? 7-es. De nem, mert amikor az első 2 vagy 3, mert addig ugye nem jelenik meg a csík. Jó, respectful, az oké. Igen. Respectful. Hát de ott meg welcome everyone, tehát az igen.
Hello, my name's Leo. I'm from Scotland. Any Scottish people in? Yeah. Nice to see you out spending money. That's progress. Nem, de itt már viszont nem írja izét. I love coming to this city. The food here is amazing because the food... Hey everyone, we've got a special guest in the audience tonight. My friend Richard is here. Everybody say hello, Richard. Hey everyone, hey. Itt ezeket választja pedig. I'll tell you a bit about myself. I'm tall. I know I'm tall because people tell me every day that I'm tall. A lófasz kell hántozni, nem ilyen hülye játékokkal nem játszom. Ketten játszátok összesen, az egész szart. Csézni, meg a félvilág csézik, meg többen játszanak szerintem a Super Seducer-ed is, mint a Hunt-tal. Hagyjuk már. Hunt. Igen, being tall. Like I hadn't noticed. You know what I mean? Like I've been walking around all day being like, why is the ground so far away? And then she follows it up with, have you always been this tall? I've always... I don't know what's going on with my testicles. They're the weirdest part of the human body, all wrinkled up. Mine look... Hát pedig ő is ugyanazokat választja, és most kíváncsi vagyok, hogy neki hogy jön ki 100. And by the way, I'm Scottish, so when I say lassie, I don't mean a crime-fighting dog. Like, this was a genuine woman. I know I'm from rural Scotland. I don't do any animal. It is just sheep. Nem, itt most nem a flirt megy, de most tehát arra vagyok kíváncsi, hogy hogyan... Tehát szerintem ez valamilyen bug. Tehát kék szíveket kapok folyamatosan, és amikor kiírja legelőször a százalékokat, nem tudom, a harmadik ilyen választás után, akkor 20-80-at ír a kék javára. De hogy? Like, you gotta pay for an Uber back in that situation. You cannot take a girl home on 3 night buses. Like, nothing dries up a vagina faster than 3 night buses home. Those night buses have got fans at knee height just blowing Saharan air up towards the vaginal area, just gumming it shut. Like, pay for the Uber. Best £3 I've spent since I was in Aldi. But anyway, we've got, and I'm still pulling out the stops. I've got Luther Vandross in the stereo. De nem, de ott meg nagy applauz megy. Scented candle with a curtain billowing over it, because nothing turns a girl on more than the risk of a fragrant house fire. Like when she's in the bathroom, I've changed the duvet cover so it doesn't stick to your face. You know, I'm making it lehet, hogy... Like we're getting down to it. I'm trying to do my best. Hát, és még az a 18 is több, mint amennyien a Hunt-tal játszanak. Turns out you can't talk dirty in this accent. It just sounds like somebody trying to buy a sausage roll. Then she started talking dirty back to me. She's all like, oh, harder, deeper, faster. I was like, harder, deeper, faster? That's the last thing I want to hear when I'm shagging. Like, faster, faster. I'm 40 years old. I'm already going as fast as I can. I feel like I'm going to have a stroke here. I want to tap out, bring Richard in, let him help finish the job. She's like, harder, harder, as if I've made... Yeah, nothing's harder than trying to make women come. Like, the female orgasm is the hardest thing to achieve in the world. Like my ex-girlfriend... Köszi, hogy benéztél jó huntozást. Hát akkor ez most ennyi marad. Szuper neked csak a shitpants, ez nem. Akkor szuper. Vagy... Mi van akkor, hogyha... utolsónak a izét, mert ugye azt mondja Richard, hogy... Oh, come on, I know he's a bit of a minger, but he did all right. Leo Curse, ladies and gentlemen. Well done, Leo. Nem, ez nem jó. Oh, you did pretty well. Not the best ending, but not the worst either, so pretty good. Basically, room for improvement. Pedig a Testicles on Holiday. Hát, nem tudom, akkor ez valami bug, vagy... Fogalmam sincs. Megnéztem egy gameplayt közben, és ott ugyanezeket a válaszokat adta a játékos, és
és a végén baszott nagy tapsot kapott, tehát hogy nem tudom, hogy ez most milyen, valószínűleg valamilyen programi vagy bug. Vagy lehet, hogy azért, mert hogy elnyomom Space-szel, de hát annak nem kell, hogy közel legyen, mert nem lehet közel. Mondjuk azt még megpróbált, na jó, utolsó próba, tehát hogy azt bekapcsolom. Jó, Barcelona egyenlített, király, hogy Disable Advice Videos, ja, de hát Advice Videos nincs így sem. Nincs. Ja, de az meg azért nem jó, hogyha töröm a game adatokat, mert akkor valószínűleg az egészet újra kéne kezdenem. Nem, hát még egyszer azt... Lehet, hogy ahhoz van köze, hogy végig kéne várni, bár szerintem nem a korábbi pályákon ez nem volt ugye probléma, tehát ugyanúgy megkaptad a kéket, meg a 100%-ot, ha elnyomtad. Tehát a Space az igazából csak skippeli a videót, tehát hogy nem kéne, hogy hatással legyen rá. Nem tudom egyszerűen, mindegy. Ezek voltak amúgy a jó válaszok. Higgyétek el, tehát tényleg más streamekben én ezt láttam. És képzeljük bele azt, hogy hatalmas nagy tapsot kaptam és mindenki röhögött, amúgy ez lett volna vége, semmi extra, nincs semmi más, utána ugyanúgy hazamegy. Még majd esetleg game-en kívül megpróbálom, hogy megnézem, hogy az lehetette a probléma, hogy nem hagytam végig. Ja, megtettem, visszapörgettem már Hát, kreál, de hát mondjuk nem tudom mitől, na mindegy. Most egyszerűen lehet, hogy a game-et újra kéne csak indítani, és újra kezdeni, és akkor fasza lenne. De mindegy, most ezzel nem fogok szórakozni, mert idő van. Ugye mondtam, hogy most lesz dolgom, úgyhogy ennyi volt már az élő stream. De hát nem maradunk nagyon stream nélkül olyan hűde sokáig, mert hogy egészen pontosan holnap mikor is? Este 7-kor folytatjuk a Life is Strange 2-vel. És utána valóban lesz Broforce Ultimate Showdown, vagy Showdown, alias Bang Bros, Danika kedvéért, úgyhogy holnap semmiképpen nem fog kimaradni. Ma itt bocsánat, azt félreírtam, tehát azt nem mára kellett, meg akkor javítom a jövő hetit is, meg az azt követőt, mert nem a jövő hetit csak, mert csütörtökön nincsen Broforce. Ha mondjuk most nem lenne dolgom, akkor még belefért volna, de most sajnos nem, úgyhogy be kell érjük ennyivel. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszi szépen Arninak, Kitfinek, Möbinek, nekem 8-nak is, Árpikának, Daninak, Viki is talán itt volt, ha jól emlékszem. Jaj, elváltotta ki volt? Ja, most mindegy, most biztos, hogy ja igen, Árpika Kitchennek is. Hát, ja, szóval köszönöm mindenkinek, hogy itt voltatok, most így fejből nem tudom, ennyit tudtam most így fejből felsorolni, bocs, hogyha kihagytam valakit. Legközelebb holnap este 7 órakor találkozunk. Ha valaki meg esetleg majd YouTube-ról nézi vissza ezt a részt, akkor a végén nyomjon rá egy lájkot, vagy már akár közben, meg iratkozzon fel a csatornára, kövessen. Meg most már elkészült az Insta csatornánk is, vagy csatornám is, amire főleg leginkább, hogyha valamilyen teszt termék fog érkezni, akkor arról fogtok majd mindig látni egy kis, vagy egy pár képet, hogy tudjátok, hogy mire számíthatok, illetve milyen tesztek fognak hamarosan bekövetkezni, illetve jönni a csatornán, illetve lehet, hogy egy ilyen rövid videó, csak ilyen szösszenet, ilyen pár másodperces, tudjátok, ilyen, amikor így csak így ismétlődik oda-vissza a videó. Ilyeneket próbálok majd oda föltenni Facebookra is, most a Facebookon is egyre több lájkoló van, amit nagyon szépen köszönök, most már lassan 470-nél tartunk, és szerintem egy éven vagy 2 éven át ilyen 370-nél állt a mutató, és azóta így egyszer csak így napi szinten ilyen 2-3-4 like érkezik, nem tudom, hogy hol találnak rá emberek, meg így valahogy elindult egy ilyen folyamat, de a feliratkozók is amúgy a YouTube csatornán, úgyhogy örülök neki, és ami még egy jó hír, hogy ezt is kiraktam ugye az Instagram, az Instára azt nem raktam, de ki fogom tenni, hogy az Osanokban, az Óbudaiban, illetve a Budaörsiben megvalósították, illetve azt hiszem már egyre több áruházban, hogyha elmentek, ilyen gamer sarok, ahol kiraktak egy ilyen asztalt, mindenféle számítógépes eszközökkel, headsettel, egérre, stb. És akkor mint hogyha, és nem gamer, hanem ilyen otthoni munkavégzés kiállítás tulajdonképpen, tehát ahol az ott lévő termékek nyilván ott áról is ott szerepelnek, tehát ezeket meg lehet ugye venni. És a monitorhoz ugye nem számítógépes csatlakozik, hanem a monitort kap valahonnan tápot, és a monitor tudja kezelni
a bedugott USB meghajtókat, amin az én videóim vannak, úgyhogy végül is egy kisebb késéssel ugyan, még nem olyan formában, ahogy eredetileg eltervezték, hogy majd a nagy tévéken ott az áruház területén, bár állítólag ma kiderült az is, hogy azt is végül sikerült átpussolni vagy nyomni a menedzsmenten, úgyhogy elvileg ott is hamarosan fogok majd menni már az áruházakban, de az biztos, hogy egyre több áruház megcsinálja ezt a home office, vagy nem tudom milyen kis sarkot, az asztallal, meg rajta mindenféle eszközzel, és az asztalon lévő monitorban pedig majd ott lesz az én videóm, és az fog ismétlődni, úgyhogy tök jó. Nagyon örülök neki, és köszönöm még ezt az Osonnak is, meg remélem, hogy ez majd egy kicsit a csatornának a látogatottságát, meg a feliratkozó táborát is fogja majd mondjuk gyarapítani. Na, ennyi volt már a stream, köszönöm a figyelmeteket, jó éjszakát mindenkinek, holnap este 7 órakor találkozunk Life is Strange 2-vel, meg utána a Brofalszal. Na, jó ét mindenkinek, Árpinak sok sikert a főzős csatornához, de vigyázz, hogy nehogy pöccsel keverd a lecsót, mert az forró. Na, jó éjszakát, szevasztok!